Gyakorlás 1. Amelyik, ez melyik? A döntő. Ki fog állni a karod, nem baj. Mi? Ki fog állni a karod. Nem fogod bírni, nincs elég izom. Ja, de azon Laci játszik. Így kell drónnal, bassz meg. Az nem dönt meg minden megy volt elég kezdőligán, de annyira megkezdett beszélni. Ja, úgy lehet. Mutatkozom, mert bőri lesz, és hányok. Kezdek. Jó. Kudex. Kéne venni a csoportnak egy kamerát, bassz meg. Hát igen, ugye ez majd megfogom. Elég sok spell. Nem gondoltuk meg kicsit figyelmet. Úgy hallottam, a gyűjtőgönnek nem jó a lassan jár. Bármilyen másik. Nem, de olcsó. Mi van már ez a szeket célzom? Kicsi az esélye megkívánni. Nem kell lehúzni a szeket célzom. Várakod az ellentartó. Jó. Valami Keresel. manából vagy csontból mondjad. Keresel. Igen. Ha nincs jó, figyelj, ha nincs jó, de nem kell kirakott egy csomót rádunk, akkor rárakod a szabadásra. Amúgy van itt. Jó, nem jó, nézd, lekeresd. Amúgy meg hülye vagy, hogy fajta rátok rakni. Amúgy. Mi az, hogy csak ráfesleg? Szoktunk várni? Sirvi. Egyet. Két maná. Egy olcsó. Egy most 4 szín a deckben. Kettővel drágítja, egy olcsóbbítom. Egy vagy külön dobjuk. Körvége egy botosz gyűjtőben. Én kezdek. Jó. Mana. Egy mana. Kérek egy csont. Az nem olyan. Azon a napon nagyon sokat gondolkoztam, hogy beáltatjam el lassan. Négyet nem kapsz következő előkészítővé. Kincses sziget, az is szurkálás. Egy erős oldal. Hát, az. Semmizés drágítja? Igen. Remélem a kedvenc. Mi van? Gyakorlás. Csodahasznosítás. Az nem semmi. Mondjuk 300 drágítja. Örömben a Hármat csodahasznosítani. Amúgy ilyenkor az új ellensége az ilyenkor nem mondok korra bedobálni a titanét, hogy hogyha nem tudom megoldani, akkor az én körömben rá van írva, de igen. Ami rá van írva az. Hozzá tudsz fokizni. Az a 3 mért vissza. Jó, gyúlok 3. Ja, az a... Jó. Nem semmiztek ki, hanem... Ja igen, Összekevered. És összekeverted a semmit. nem volt semmi. a magyarában volt semmi, nem? Bogyolában volt semmi. Mit raktál vissza? Mikor kapcsolt ki a videót össze? Mindegy, hosszú állom. Semmi szem. Megrontod lelket, hogy semmi szem. Kapcsolt ki a videót. Kapcsolt ki a videót. Ez már akkor is felkerül a csomó. Elköltöm még egyszer a nekronját, jó? Az a legegyszerűbb. Jó. Teljesen mindegy azt. Nem néztem meg a nekront igazából. Hát igazából az, hogy meghalsz elég. Ezt nem kell. Jó. Jó. Ó. Jó. Még segíts. Nem teljesen Még folytathatom? de csak ha jön, ne passzivizál meg De már. hogy torpedóra Plusz egy. Címozni őket? Igen. Nem. Csak 3-at. Most belövöm a bogyóla ugrik. Kérek egy csomót. Nem se rossz. Ja, értem, tragusz. Proaktívas, igen. Te vagy. Van egy manám. Mindegy, gyógyulok most. Mire vissza? Egy céloz, szóval semmit nem érek vele. Ott van. Plusz egy reagálni. Ez micsodára vissza? Egy színre. Az nem, ez csak azért van benne, hogy majd péntek. Plusz 2.
Kérni egyet. Plusz egy, igen. Mutatták, hogy igazából Akkor most nem kellene hazabaljam a manámat. Na mindegy, gyere. Meghaltál. Múltkor előlem a kármatot, de Halára. Nem húzott el. Ez milyen deck most? Jaj. Simán? Sok színűség most? Raború. Nem, ez fagyi. Ez is. 3 volt, 2 ad 2 lesz 4-en. Káosz hatalma, 4-ért. tőle kérek egy manát. Létrejött? Dobok egy triggerát. 3-ból raksz vissza vagy a lényegből? Lényegből 2-t random, hát itt mind a 2 De ha te választod, hogy melyiket dobod szóltak ki. Nem, Állj, várjál, véletlen, még a véletlen. káosz hatalmának dobsz 2-t véletlenszerűen a gyűjtőben. 3, 6, 9, 12. Gyere. Szerű. Ó. Négy Gyűjtőben. izé. A harmadik. Megrontott lélek. Miért? Az majd, Hát cselekszem. nem, visszajön ilyenkor. Egyből visszajön? Persze. Hát akkor dobod neki még 2-t, nem? Nem, ezt én választok ki egyet. Az életlen megy be majd. Az élet nem fog elmenni. Ezt úgy írjuk. Az maradjon a kezemben. Majd arra hasznosítok el. Semmibe dobott. Ja, semmibe, igen. Semmibe? Jó, és újra hasznosítok 3-at. Mondom a lelket. Dobatás elég fájdalmas, neked semmibe dobott. Nem az a fájdalmas, hanem az, hogy jó húzok. Hát igen. Harmadszorra húzok jó. Tehát nem iránt felhúzni mellé, még egy izé, 6-os semmizet, gyakorlatilag ingyen. És drágítom a semmizést direkt ezért. Vagy a semmibe dobbatja, vagy újra hasznosít, tök vicces. Igen, tehát nincs semmizése, de mégis van semmizése. Vicces. Univerzális. 9. 4-ben éves. És még horda is. De nincs háló. Jöttek? Gyere. Nincs három, de kevés a mana. Van 4 manám. Ilyenkor nem kellett volna végén dobatni a követőnek? Nem, miért kellett volna? Mikor dobott? Hogyha kijátszol egy vízbe. Ja. Gyakorlatilag üres a gyűjtő. Hát igen. Patakot meg tudsz tolni. Egy madár. Adtak már ajánlatot a bar előtt? Adtak, mondtam is csak volna. Mit? Megrontott lélek, mogyola plusz 6000 forint? plusz 2 lap, ami kell is, mind a 2. Nem értem. 2 lap, ami kell, mogyola, meg megrontott lélek, Meg 6000 forint. Hú, jó. És még nem érted? De csütörtökön találkozok vele majd igen. Aztán írom. Random? Mire? Teszem be a neve. Úgy értem, mert hogy képzeletlen sem esik. Ja, igen. Utána így sem lesz. Vidél cúr 3-ért. Ledobom az élet. Van. Kidobott 6-ot. Nem 5. 6 dobat. Vidél cúr. Ezt meg lehet volni. Átrolok egy izét a semmibe, egy élő voltat, kapok egy manát, meg gyógyulok 2. Megkap egy életet. Hú, az meg. Húzolok élek egy manát. Akkor az mondd le. Ezt az egy manát is. Mert nincs ős mágiád. De egy alá csorbítom! De egyáltalán nem mehet. Egy alá nem mehet. Nem is megy egy alá.
fejlesztői. De akkor miért kértél rá manát? Jobban játszottam, hogy nem játszott. Ugyanazt kérted el? Kettőd volt, kettőd lett. Igen. Kör végén semmi vagy Ja. miért a víziós játszók ki, annál nagyobb lesz a gyűjtővény, tehát elmegy oda. Tehát lassítás mellett nem annyira jó a content. Egy olcsó, mint az, a követ azt mondja, nem egy alá. És egy mondja, jaj, oké, megvan. Először a drágítás, hogyha aztán az olcsóbbítás, érted? Tehát kettőért jönne, de egyért jön. Mert olcsóbbítom egyért. Keresek egyért. Azt miért nem drágítod? Hogy drágítanám? Nem tudom, de miért nem drágítod? Drágítja, csak azt közben olcsóbbítom. Fakit, ha úgy idegesít. Mondom, miért nem drágítja a keresést? Az még mindig csere? Drágítja. Mivel drágítál a keresést? Alapkijátszását vagy keresés? Azt igen, a keresés miért nem drágítja, mondom. Nem lehet. Biztos van olyan alap. Mivel? Gárba? Kérek egy csomag. A kragjár. És volt a lába, hogy jó van benne. Sőt, tényleg a legsetra. Tamás, Onyx, Majedin. Az még nem rossz. az 3 nekrona jönne nálad. És Azért mondom, hogy 3 nekrona jönne nálad, ez tök jó. Tomi felkeresni kell. Nem, mert kettővel olcsó. Azért mondom, hogy 3 nekrona jönne. VP-vel olcsó. VP-t néz, nekron sárkánynak van ilyen. De ezt nem lehet helyettesíteni VP-re? De lehet. Lehet. Mindennek egy vétével. Persze. De az alapinkája akkor is nekron marad, nem? De helyettesít. Helyettesítés. Ha helyettesítem, akkor olcsóbbítom. Nem kell ilyen már védelmeni. Nem tudod helyettesíteni. De már védelmi? És Ez egy ilyen én is meghaltam igazából. 60. Az asztrális. Örülködjek még, ez egy idéző jó. Hogy mentél vissza? Hogy visszamentél lassú járni? Hát ez a hagyi, most nem akartam, de este nem akartam összerakni egy fúsok mert ez nem volt hozzá. Nem úgy értem a bűvös erdő, nem lett volna jó? Nem, mert szét kellett szedni mindenre, aztán most ez jobb hagy, ez erősebb hagyira. A bűvös erdő ez ilyen meglepetés deck csak. Szerintem hagyira ez jó. Meg ebben megvan, mi ez kész. Ez nem külső sem. Ezért szóval kumsziváltam. Jó. Nincs manát. Nincs, de videószóra kérek egyetlen kis említek egy videószóra. Maradt egy manát. Gyógyult 2-t. Ingyen csináltam! Gyógyul 2-t. És kap egy életet. És említek egy megnyitott lelket. No. Azt mondja, hogy csinál nekem 3, ilyen. Kevés. Az még mindig kevés. Az is. Az is. És sem hiszem a gyűjtővel. Eddig semmit nem csináltam. A következő kör 12, még mindig ott van. 6 meg nagyon jó, igen. Kellemetlen. Miért nem aktívan adja a direktúrakat? Nem is tudom, bazd meg. Miért nem aktívan a direktúr? Miért ezt lehetne aktív? mi a problémád vele? Passzív. De miért baj az? Nincs elég rossz lenni belőle? Mi ez? Aha. A homokodás. Miért szeretnél aktívan? Hogy legyen valami hús, hogy ne tudjon beütni 12-t. Ákos nem fogsz engem szeretni, de nem játszok mondjuk magát. Már úgy nézem, hogy hülyére. Nem játszott homokórával. Ja. Na, oké. Laci, mi lesz a hokival? Szerintem ez itt meg lesz eljárni. Hát nem.
És aztán a Dominikán tervizó, és visszavette a izét. Hát jó, megvettél.